De leküzdöm, itt vagyok. Most már letelt a 100 év. Sziasztok! A mostani videót Garmisch-Partenkirchéből fogjuk kezdeni. A következő napokban a környéket fogjuk bejárni, megmutatjuk nektek a szépségeket itt, a jó helyeket, például most el fogunk menni egy cukrászdába, aminek nagyon jó értékelése van, és egy függőhídhoz, ami Európa egyik leghosszabb függőhídja, de az majd a holnapi napon fog számításba jönni, mert a holnapi napon Ausztriába leszünk, mert ott foglaltunk szállást. Ugyanis nem volt egyszerű 4 főre, meg egy kutyára egy apartmant találni, mert nem mindenhol kedvelik a kutyákat, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy akkor Ausztriában lesz a szállásunk, de szerencsére nincs olyan messze ettől a helytől, így tényleg az egész környéket meg fogjuk tudni mutatni nektek. Amúgy azért jöttünk a környékre, mert szerettük volna megünnepelni így együtt az egész családdal a 7. évfordulónkat, és mivel itt választottuk annak idején ki a gyűrűnket, amikor itt voltunk télen, ezért gondoltuk, hogy akkor ezt a várost is útba ejtjük, mert nagyon szép. És sokat változott, sokat fejlődött. Régen nem volt itt ennyi parkolóház, hanem a városnak az elején meg tudtunk állni teljesen ingyen. De mára már tényleg beépült és nagyon népszerű, sok kínai turistát, sok arabot látunk, mert még augusztus vége van, és ugye ott nagyon meleg van, ezért jönnek ide, és itt költik el a pénzüket. Ide jöttünk ebbe a Krönner kávéházba, és itt fogunk most elfogyasztani egy jó kis kávét, egy jó kis süteménnyel. 1759 óta működik. Nagyon finom ez a málnatorta. Nagyon szép idő van még mindig. És szerinted milyen volt? Szerintem finomak voltak a sütemények, de összehasonlítva azzal a kávézóval, ahol egy héttel ezelőtt voltunk, hát nem ő a nyertes. Elmondom, hogy mik az én kicsiny problémáim. Amikor kihozza a cukrászdába a süteményt a pincérnő, mert itt pincérnő hozta ki a süteményt, akkor én szeretem, hogyha hoz mellé szalvétát is. Na most itt szalvétát nem hozott a tányér mellé, úgy kellett kérni. A pékségbe úgy adták a kávét, hogy volt hozzá egy ilyen kis apró sütemény is, ami szintén jól esett, jó, rendeltem tortát, tehát nem elvárás, hogy hozzanak mellé apró süteményt, de lehet, hogy valaki mondjuk csak kávét rendel, és ezért a kávézók többségében úgy szokott lenni, hogy egy kis apró süteményt még letesz a kávé mellé. A másik pedig, amit én hiányoltam, vizet, tehát amikor már cukrászdában vagyok, azért egy kis pohár vizet azt szoktak a kávé mellé hozni, anélkül, hogy én kérem vagy nem kérem. Éppen azért, hogy az ember előre kiöblítse ugye a száját, hogy a kávé íze még jobban érvényesüljön. Na, ezt is hiányoltam itt. A másik pedig árszínvonalban én úgy néztem, hogy valamivel a pékség fölött van árba. De a minőség az nem jobb, mint a pékségben volt. Ezért fogunk holnap elmenni reggelizni egy pékségbe, és akkor megmutatjuk, hogy ott milyen, mondjuk összehasonlítva ezzel. Ez a kis falu régen 2 helységből állt, Garmischból meg Partenkirchéből, és Hitler 1935-ben egyesítette ezt az egészet a téli olimpia miatt, és a mai napig ugye egybe van, és nagyon közkedvelt, imádnak idejönni, túrázni, síelni, meg ezek miatt a gyönyörű falfestmények miatt, amik a házakra vannak festve, történeteket mesélnek el, vagy akár egy foglalkozást mutatnak be, úgyhogy nagyon szép ez a város. A kutya nagyon félős, ő nem nagyon szeret inni, hogyha
hallja, hogy vannak körülötte emberek, nem szereti a zajokat, csak a nyugalmat. És képes nem inni a legforróbb napokon. Itt ücsörögnek az idősek a fatövébe, az árnyékba. Mellettük ott van a koktélvár, ilyen 9 euróért vannak koktélok. És nagyon sok kutya van itt a városban, és a legtöbb üzletbe be is engedik őket. Ki van téve nekik itóka is, úgyhogy jó dolguk van. Itt voltunk ebben a hotelben régen, egy éjszakát töltöttünk el, pont így a karácsonyi szezonban, amikor volt egy kis karácsonyi vásár is itt a városban. Tényleg nagyon szép volt, hogyha másért nem, akkor ezek miatt a szép házak miatt, a falfestmények miatt és a hegyek miatt érdemes ide ellátogatni. És nézd meg, hogy milyen gyönyörű, szép virágos kert van ott a másik oldalon, hogyha most átmegyünk az úton, akkor meg tudjuk mutatni. De nem csak itt, hanem az egész városban így elszórtan egy-egy helyen virágok vannak. Ezek is egy kicsit így feldobják az egészet, és teljesen más mindig, mikor ugye Bajorországban van az ember, akkor másképp érzi magát nyilván, mint Kelet-Németországban, meg ezeken a helyeken. Tehát azért látszik itt, hogy az embereknek több pénz jutott, nem sínlették meg úgy ezt a háborús időszakot, mint a Németországnak a másik része. Csodálatosak egyébként ezek a házak, nagyon tetszenek nekem, különösen ezekkel a szarvasfejekkel. Most egy kicsi, de annál különlegesebb alpesi bajor faluba jöttünk, Ettalnak hívják. Azt kell róla tudni, hogy itt van egy bencés apátság, amit 1330-ban alapítottak, tele van bajor éttermekkel, sajtkészítő műhelyekkel és saját tulajdonban lévő sörfőzdékkel. Tomi megpróbálja megetetni ezeket a pici kis bocikat. Ők még kíváncsiak és tudatlanok, nem tudják, hogy mi a helyzet, ezért bátrabban idejönnek. Mindig finomabb az a fű, vagy az a zöld éppen, amit a mi kezünkből adunk, hiába van ott előtte, neki mégis jobban ízlik, amit kézből kap. Kicsit azért sajnálom őket, hogy így tele vannak léggyel, a háta is, a szeme körül is, nagyon szemtelenek ezek a legyek. Én is adok neked, jó? Finom? Ide pedig kihozták a méheket, ott vannak hátul a kis kaptárak, és akkor gyűjtik a mézet. Ide is ki van írva, hogy vigyázzál, mert itt vannak a méhek. Valószínű az a két ember tartozik a méhekhez, vagy hozzájuk tartoznak a méhek, akik ott kint olvastak. Ilyenkor szokott úgy lenni, hogy beteszik a kaptárakat egy autóba, és akkor elmennek bizonyos helyszínekre, és akkor itt például közel vannak ezek a fenyőerdők, ezért gondolom, hogy akkor lehet, hogy ilyen erdei mézet gyűjthetnek azok a méhek. És milyen finom az erdei méz. Igen, de természetesen nem úgy van, hogy ha rá van írva, hogy erdei méz, akkor csak és kizárólag az van benne, hanem valamikor belekerül más is. Ugyanúgy, hogyha levendula méz, akkor is valami más is bele szokott kerülni, de a legnagyobb részt azt tartalmazza. Na, itt van például egy ilyen likőröző és söröző, ez például a kolostorhoz tartozik. És bejöttünk ide a kolostornak az alagsorába, így a főépületbe, és itt el tudtunk menni rögtön WC-re. Szép tiszta WC volt, és közben koncerteznek. Ide az Alpenklausurba mentünk be, ahol vannak ilyen nyári, klasszikus előadások, zenei előadások.
ugye ez az egész épületkomplexum az apátsághoz tartozik hozzá. És a másik oldalon pedig az a Kloster Hotel is ide tartozik. Itt van mögöttem a kolostor, ahol a szerzetesek már a középkortól kezdve készítettek likőröket és söröket, és ezek a receptek nagyon titkosak, generációról generációra öröklődtek, és több mint 40 féle likőrt készítenek itt el. És ebben a kolostorban körülbelül 30 szerzetes él, akik a mai napig itt a zárt falak mögött készítik a saját sajtjukat a titkos receptek alapján, illetve van egy saját gyógynövénykertjük, és az itt termesztett gyógynövényeket a likőrjeikhez használják fel. Az előbb látott barokk kupola freskó az egyik legnagyobb itt Dél-Németországban. I can feel there is somebody here, and he's watching over me tonight as he takes away my fears, lets me know there's a heaven up there. Miután elhagytuk Ettált, Fűszem felé vettük az irányt. Ez a vidék nem csak a mesés hegyekről és falvakról híres, hanem a fa megmunkálásának is hagyománya van. A helyiek évszázadok óta készítenek fából gyönyörű díszes tárgyakat, bútorokat, faragványokat vagy pedig kisfigurákat. A fa mindig is kéznél volt, tartós, mégis meleg anyag, és idővel igazi művészet alakult köré. Érdemes itt venni egy-egy faragott emléket vagy ajándékot, hiszen mindegyik darab egyedi. They sing hallelujah. Megérkeztünk ide Fűszembe, ahol vacsorázni fogunk. Itt már voltunk egyszer, úgyhogy ezért mertünk ide visszajönni, mert nagyon jó volt. Ott van mögöttünk a Neuschwansteinnak a kastélya, ez pedig a Schloss Brauhaus Schwangau, ahol nagyon finom söröket fogunk inni, és nagyon finomat fogunk enni. Gyertek velünk! Jó, sokan vannak itt mindig, mert annyira jó, annyira szeretik, és sokszor élő zene is van. Ott azon a színpadon, ott a háttérben, múltkor volt. Itt vannak a nyári sörök az étlapon, ez van a kínálatban, ez a Festbier, meg ez a sötét Festweizen. Az egyik az alsó erjesztésű, a Festbier, a másik pedig felső erjesztésű. Merci, mit ajánlasz nekem? Van Bräuhausbraten, az sertés nyakból van, krumpli knedlivel, savanyú káposztával és sörszósszal, vagy van egy ilyen sertés rántott hús, szalonnával, hagymával, ementális sajttal. Mindkettő jó. Hát én lehet, hogy ezt a ementális sajtosat kérem. Jó, akkor azt. Neked jó a Bräuhaus. Jó, akkor legyen az. Jó, akkor legyen ez a Kóstolgatunk. Én meg igen. halacskát Merci eszek. meg kizét teszik. Forelle az mi? Az pisztráng. Ez is milyen jól néz itt ki bent. Bejöttünk ide a belső részre, hogy ezt is megmutassuk nektek. Itt vannak a sörfőző üstök. Úgy voltunk már egy ilyen jó pár sörgyárba. Voltunk a Dreher sörgyárba is otthon Magyarországon, illetve a Pilseni sörgyárba is. De a Pilsenibe majd vissza akarunk menni mindenképpen, és akkor arról egy videót is akarunk készíteni. Ez pedig egy ilyen mintabolt, ahol lehet venni likőröket is, házi készítésűeket, meg snapszot. A 4-es csomag 7,30-ba, egy egész rekesz pedig 14,80-ba kerül. Van ilyen vegyes válogatás is, ahol az évszaknak megfelelő, illetve világos sör van, az 14,50 a 8 üveg. Itt meg még bent rendezvényeket is tartanak. Mi is gondolkozunk, hogy majd egyszer csinálunk egy ilyen kis rendezvényt, amikor összejövünk, és akkor lehet beszélgetni. Ugye ezt természetesen veletek képzeljük el. Igen, de még nem tudjuk, hogy hol és mikor. Amúgy vevők lennétek egy ilyesmire, mondjuk, hogyha nem Magyarországon lenne egy közönség találkozó? Írjátok meg kommentben. Mi van itt bent, mit is mondtál? Van bowling is, nem is tudtam, mert múltkor nem néztünk ilyen tüzetesen körbe. Kíváncsi vagyok, hogy néz ki. De ez tök jó, hogy ennyi minden van. Itt is van egy étterem rész. Itt van hátul. De jó, senki nincs itt, el lehet jönni ide bowlingozni. Hát ez nekem ez nagyon tetszik így. Ekkora hely, és tényleg minden van.
És élőzene is szokott lenni. Igen, és kint jó kilátás. Akkor most megyünk vissza az asztalunkhoz, mert úgy látom megérkezett a serb. Megérkezett, ja. Mondjad akkor, Merci, avasd be minket a sörök világába. Azt mondtad, hogy rosszul tették le, mert ez a Festweizen, és akkor így megcseréljem, hogy ez, Az az évszakos, az ez a tiéd. különleges Ez évszakos az enyém, sör. ez a világos sör, Nem, az a búzasör. ez a világos búzasör. Igen. Kocincsunk. Kocincsunk. Most már letelt a 100 év. Egészség. Meg mindenkit, Isten éltesen. titeket is. Nagyon extra. Ez fantasztikus. Na és mi a véleményed, Gyuri? Először is a hely, nagyon kellemes hely, a környék, meg a hegyek, meg a étterem. A sör az meg nagyon finom, ez a buzasör, kellemes. És összes sör egyébként csapon van. szinte azt lehet mondani, hogy nem is tudom, mit választanék igazából. De most ezt választottam első körbe, úgyhogy nem tudom, a második körben mi lesz. Ez egy jó Azt majd búzasör. elválik. Na, egészség. Köszönjük szépen, egészségetekre! Na, megérkeztek az ételek, itt van az én halacskám, itt van a kis schnitzel, ott van a kis disznó, sült disznó, és még egy ilyen kis schnitzel. Na hát ez a kaja, ez fantasztikus volt, viszont annyira érződik az, hogy nyár vége van már, és most, hogy lement a nap, és gyönyörű szép színekben pompázik itt a szemben lévő hegy, rohadt hideg van, szóval 20 fok alá esett a hőmérséklet már, úgyhogy igyekszünk vissza a kocsihoz, és megyünk és Ausztriában, Reutéban elfoglaljuk a szállásunkat. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned. Szóval, hogyha ide eljönnétek, akkor itt hatan kényelmesen elfértek, és akkor még a nappalit meg sem mutattuk. Ugye van 2 darab hálószoba, az egyik hálószobában van még egy emeletes ágy is, tehát tök jó el lehet lenni, van egy külön konyha, és hogyha itt megnézitek, akkor itt a nappali, és amúgy itt is szerintem egy ember simán elfér, szóval 6-7 embernek. És még gyerekágy is van. Ja igen, lehet, hogy én abban alszok. Helikoptert kell hozzám hívnod, hogy nem fogok tudni lejönni. Na, hova megyünk most, mivel kezdjük a napot? Ezzel a függőhíddal, amivel már riogatsz engem napok óta. Én nem szeretem a magasságot, de oda fogunk felmenni, és már előre be vagyok. Line 179, a Igen. mellette lévő útról kapta a nevét. Leparkoltunk itt a P1-es parkolóba. Egész napra 5 euróba kerül amúgy a parkoló, hogyha kocsival jöttök. És itt nem csak ezt lehet megnézni, hanem vannak itt várak, illetve különböző túraútvonalak is. Mi most nem megyünk túrázni, mi csak a függőhíd miatt jöttünk ide, hogy meg tudjuk nektek felülről is mutatni. Vannak különböző jegytípusok, van családi, két felnőtt, egy gyerek az 30, a felnőtt az 10 euróba kerül. Hogyha felvonóval szeretnél menni, csak a felvonó, az 9 euró, és a híd az meg ugye 10, amit előbb mondtam. Viszont fel lehet menni gyalog is, 20 perc körülbelül innen, úgyhogy mi gyalog fogunk felmenni. Azt szerintem sokkal izgalmasabb, mint beülni egy felvonóba. Milyen fekete szalamander van itt. És akkor most ide jöttünk ehhez a Highline 179-hez, amit a Merci mondott, hogy az útról kapta a nevét, 114 méter magasságban húzódik, 406 méter hosszú, és 2014-től 17-ig a Guinness Rekordok könyvében ez volt a leghosszabb tibeti stílusú ilyen függőhíd a világon. Aztán 2017-ben jöttek a csehek, 721 méter hosszúságú tibeti stílusú hidat építettek Csehországban, és aztán 2024-ben a magyarok letaszították őket a Nemzeti Összefogás nevű hídjukkal 723 méter hosszúsággal. Itt van egy útelágazás, Gyere ide! nekünk jobbra kell menni. Hoppá, mi történt? Megbokrosodott a Klári. Szóval nekünk jobbra kell menni, de viszont, hogyha valaki túrázni szeretne az erdőbe, akkor arra is lehet menni, meg lefele. Itt a térkép, szóval rengeteg lehetőség van.
És tudod-e, hogy hol van, amit majd veled szeretnék megnézni? Hol van a világ legmagasabban fekvő gyalogos hídja? Nem, na mondjad, hogy hol van. Hát Svájcban, Úristen. Engelbergben. És milyen magasan van? 3020 méter tengerszint felett. 3000 méter. 3020 méter. És szerinted én azon át fogok menni? Szerintem velem igen. És most jön fel a felvonó. De egyébként szerintem kevesebb, mint 20 perc alatt már ideértünk a felvonónak az állomásához. Szóval simán teljesíthető. Ma mit leengedjük ezzel a Dragonfly-jal? És akkor ott lent találkozunk a P2-be. Nem tudom, hogy örülne neki. Hát majd kiderül. Szerintem sikítana, ide hallanánk a hangját, ahogy sikít. Na, kifizetjük egy 20-as. Nem, inkább oda fizess be a hídra. Lefele már gurulunk, az jó úgy. De lefele itt. Mondom a hídra, nem Dehogy is. Hídra megyek. Ilyen lilát ültettem otthon. Magról, nagyon szép. Kis hegyi, alpesi virág. For some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger. Someone who could light the way. Hát te! Mit csinálsz ott? Jó mi? Jó mi? Bünti van? Igen. Itt van már a várom felettünk, és akkor a játszótérnél pedig tudnak játszani a kisgyerekek is, de nekik is van lehetőségük itt ellenni. Ez meg ilyen labirintusos játék. Ráállsz, és akkor a golyót az egyik pontból át kell vinni a másikba. Azért úgy mozog a híd. A teherbírása a hídnak 1000 fő, de biztonsági okokból 500 fő mehet. Na menjél! Hát megvárom, még leadom a kutyát. Hú, nagyon izész. Visszakozol. Akkor add ide nekem, majd én megyek. Óha. Rezeg a híd egy kicsit, tehát kell neki a mozgás nyilván. Nem lehet fix, mert itt fúj a szél, meg minden. Gyere! Jaj, gyere, Jövök, Csicsuka, gyere! Én nekem le kell küzdenem a félelmeimet, mert Adjak a kezedbe egy rongyot, hogy végig tud törölni a korlátot? igen. Jó, vannak ilyenek, akinek tériszonya van. Én nekem van, sajnálom. Igen, ez de van. nem az a baj, hogyha az embernek van, hanem hogyha nem. Küzd ellene. De küzdök ellene, és itt vagyok. Na látod, te bátor fiú vagy. Szép a rálátás itt az egész völgyre. Ott megy valaki a zipline-on, nem? A Dragonfly, ott kellett volna a mamit leküldeni. Gyere, fogd meg a kezem, most ketten megyünk. Engedd el, engedd Nem bírom el. elengedni. Gyere, megyünk. Engedd el, légy Nem szíves. akarom. Nem kell ennyire sietni, ennek nem ez a lényege. Nem sietünk, csak élvezzük, hogy mozog a híd, élvezzük, Nem hogy itt élvezzük. vagyunk 131 méter magasan. Nem élvezzük, hogy És- mozog a híd. Élvezzük a hegyeket. A hegyeket élvezzük, meg a friss levegőt, meg a napsütést. Kutyuska is látod, hogy megy, szépen kapaszkodik. Jól van. Direkt mondja, hogy nézzek le. Én nekem ez stressz, de leküzdöm, itt vagyok. Ez nem jó, hogy nincs itt a háló az oldalán. Na, itt megy az út, ez a 179-es. Parkolni meg itt lehet. Keep thinking that I could have done something, but now I'm left with. Most pedig szépen elindultunk vissza. Itt vannak a gyerekek, ők se félnek. Most már kezdem megszokni, de hát ezt is le kellett küzdeni. Ezt a félelmet. Ha valaki... a 3000 méter magasság? Nem. Hogyha valakinek tériszonya van, akkor azt le kell, hogy küzdje, vagy ha valami félelme. És ez csak azért meg, akinek hasonló félelmei vannak. Például nekem nincs a sebességtől semmi félelmem, meg az ilyen dolgoktól, de a magasságtól így van. Milyen hatalmas, nagy csavarok kellenek ehhez. Reggelire tudtunk venni ott a helyi hentesnél. Kéze-léberkéze és pikáns léberkéze. És mit mondtál, Merci? Hogy meg kell küzdenem azért, hogy legyen kávé és sütike. Át kell először mennem a hídon.
átmentem. Úgyhogy most megyünk, és bemegyünk ide a pékség. A kisvárosba egy pékséget, úgyhogy itt fogunk kávézni. Igen, és tök jó itt, ugye Rojtéba vagyunk megint, és akkor oda ki fogunk a muskátlik mellé ücsörögni. Geri, szóval ez nem nasi, mert mi már mondtuk nektek, hogy úgy szoktunk menni, hogy délután nem szoktunk enni, hanem reggelire eszünk egy kicsit bőségesebben. És utána pedig olyan legkésőbb 6 órakor vacsorázunk. Nem jöhet be a Klár is. Igen. Ez pedig itt már Fűsztennek a belvárosa. Próbálunk átmenni lassan a másik oldalra. Nagyon jó idő van. Sokan vannak, bicikliznek, túráznak, és akkor megnézik ezt a várost is. Bár már megmutattuk egyik videóban, ugyanúgy a várat is, de az nem baj. Itt jön a fagyis kocsi. Én ott a másik pékségben nem találtam olyat, ami tetszene. Nem volt ilyen túros sütemény, úgyhogy ezért most ide jöttünk Fűsztenbe, és akkor én most itt teszek. Meg a többieknek is megtetszett, úgy látom, úgyhogy ők is esznek még süteményt. Na, itt van egy ilyen házi készítésű túros sütemény, és diós csiga. Ez egy ilyen erdei gyümölcsös szelet. Jól néz ki. Szerintem ez jó kis pékség volt, ajánlom figyelmetekbe. Még a végén a kutyának is hoztak vizet, csak hát ő fél, és nem szokott ilyenkor hinni, mikor mindenhonnan zajokat hall. De azért ez egy kedves gesztus volt, illetve, hogy sok helyen észrevettük, hogy már azért is pénzt kérnek, hogyha helyben fogyasztod el a süteményt, tehát olyan, hát helytől függő, de általánosságban 1 és 1,5 euró között, hogyha leülsz, akkor drágában kapod meg a süteményt. Na, itt erre se számoltak fel, és még szalvétát is adtak, úgyhogy ez 2 plusz pont a helynek. Gyere! Gyere! Mit szeretné? Ki akarom próbálni, hogy az Anika beteszi ide a fejét. Szóval ilyen piaszcsarnokok szoktak lenni a franciáknál is, és hogyha ide benéztek, akkor van itt nem nagy, de 1-2 stand, van középen egy bár, ez is tök jó itt. Itt jobbra van hentes, van sült kolbász, balra halas van. Hogyha úgy döntöttek, hogy ide jöttök Ágolyba, és mondjuk Füsszen lenne a kiinduló pontotok, akkor rengeteg lehetőségetek van elmenni innen, akár túrázni is, vagy egy biciklis túraútvonalon végig menni. Kössétek össze mondjuk a Hohenschlosszal, ugye a Fűszennek a várával, ami egy ilyen középkori vár, középkori házak között, színes házak között tudtok itt sétálgatni, el tudtok menni a Neuschwansteini kastélyhoz, a Hohenschwangaui kastélyhoz, tudtok egy jót enni, inni és élvezni az életet. És akkor, hogy hol tudtok enni vagy inni, ezeket már megmutattuk nektek. Ezeken a helyeken nyugodtan mehettek, ihattok, ehettek, nem fogtok csalódni, az biztos. Gyere, menjünk, itt valaki opera énekel itt a téren, gyere, hallgassuk meg. És hogyha már itt vagyunk és énekelnek itt az utcán, láthatjátok, hogy hegedül a hölgy mellette, az operaénekes mellett, és ez sem hiába van, hiszen Füssen a hegedű és a landkészítés bölcsője egészen a 16. század óta, és ezért is nevezik a romantikus útnak a végének ezt az egész utat, hiszen annyira romantikus ez a város, ahogy itt sétálgat tényleg a színes házak között, hogy ilyen énekesekbe, illetve utcazenészekbe botlasz minden sarkon szinte.
so hard to see. From the moment we arrive, megérkeztünk a Grosser Alpsee-hez, ez Allgäunak a legnagyobb tava, és a helyiek úgy nevezik, hogy ez Allgäu tengere. Szeretnek ide járni fürdeni, szörfözni, vitorlázni, szóval nagyon jó kis nyugodt hely. Alagútba lehet itt átmenni, hiszen itt megy a 2 darab sín felettünk, és a másik oldalán parkoltunk le, és lám, áttértünk a tóhoz. Sajnos nem olyan egyszerű lemenni ide a tóhoz, mint ahogy gondoltuk, hogy majd ide szépen kisétálunk, és akkor bérlünk egy csónakot, ahogy az interneten láttuk, hanem fizetni kell, hogyha szeretnél elmenni fürdeni, vagy csónakázni. 5 euró a felnőtteknek, 2,5 a gyerekeknek. Nyilván ez nem egy nagy összeg, de nekünk most nem éri meg, mert tényleg csak egy órát szerettünk volna kb. Itt lehet, hogy amúgy rossz helyre jöttünk, szóval lehet, hogy máshol meg simán le tudnánk menni. Igen, az is lehet, de nekünk ez a része a tónak esett útba, hogy mert szeretnénk felmenni egy kis faluhoz, ez esett útba, úgyhogy most itt nem fogunk tudni lemenni. Menjünk ide ki a kávé részhez, és akkor itt meg tudjuk mutatni a tavat, meg a szép dombokat, hegyeket mellette. Ez olyan itt az allgäuiaknak, mint nekünk otthon a Balaton, nem? Csak ez kisebb. Jó, nekik azért mondjuk úgy, hogy sok ilyen lehetőségük van egy csomó ilyen alpesi tó. Igen, nekik nem szóval az egyetlen lehetőségük, de körülbelül azért mégis ahhoz tudnám hasonlítani. Itt vannak az árak a strandon. Hasonlítsátok össze, hogy mennyi mondjuk egy Balatonhoz képest. Eljöttünk most a büfétől balra, és az egész tavat amúgy körbe lehet sétálni. Akár aki szeretné, nem kötelező neki kifizetni azt az 5 eurót, hanem hozza magával a kis gumicsónakját, vagy akármiét, ráteszi a vízre, és akkor innen is be tud akár evezni. Tök könnyen. A strand csak tényleg azért jó, hogyha valaki egy egész napot szeretne eltölteni a víz mellett, napozni, meg hekket enni, hát akkor itt azt meg tudja tenni. Srácok, reméljük, hogy tetszett ez a kis kiruccanás itt Allgäu régióban és Ausztriában, Tirolban. Hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel, a következő részben találkozunk, az őszi kirándulásunkról fogunk majd beszélni. Sziasztok, ciao ciao! Kiissza a kutya a Grosser Alpsee-t, hallod?